Hát hello, sziasztok, Jake vagyok, és ez egy új sorozat lenne, amit már egyszer csináltam a Zexóval. Hello! Te barom vagy! Nem vagy normális. Na mindegy, ezt a sorozatot már egyszer csináltuk, de nem jutottunk túl sokáig. Ne vedd ki a cuccokat, ragd Jó, van, vissza! csinálom már a kőgenerátort. Maradjál már, le kell bontani a szigetet. Mit? Először is szedjünk követ. De ne, ragd le! Ragd... Ó, Zexó! Ne bassz föl! Bontsuk le azt a fát is. de nem lenne jó kő dolog? Meg minden, kőből. Először lebontjuk, és akkor nagyobb területünk lesz eleve. Érted? Nem, Akkor ne értsed. hát ezt csinálom. Van egy fám. Hadd fa. Hadd vissza. Nem megcsinálom. De azt ne üsd ki. De ki kell de mondom, De még lebontjuk ne. az egészet. Mit csinál? Letettem a jeget. De... Ne üsd ki a jeget. Hogy lehetsz ilyen 9 éves? Ez egy barát. Kikérem magamnak, nem vagyok 9. 14 vagyok. Én vagy 12. Ha, öregebb vagyok. Hamarabb meghalok. Ha. Itt van a homok. Ismerkedj meg társaiddal. Menj a fenébe! Puska. Ó, egy szemling, azt ide berakom. A többi cuccel együtt. Jó? Jó. De azt tudod, nehogy hagyjál egy darab füves blokkot, hagyjál. Ja, tényleg, akkor azt meghagyjuk, jó? Jó, ezt a kettőt. Ahhoz majd csinálunk ide egy lejáró. Visszakerítem a izét. Jeget. Hát, hogy tudjunk csinálni kőcuccot. De ne üsd ki, ott lesz a láva. De még nem most. De Matyi! Igen, Matyi a nevem, neki meg Levi. Most ideges vagyok, Fred. De miért? Mert ezt le kell bontani. Ja, hogy értem, mit akarsz. Egy blokk, ahogy a legalsó blokkon lesz. Értem már. De akkor ezzel a jéggel mit fogunk csinálni? Majd azt meg oldom. Majd én, jó? Jó van, majd te. Ahogy akarod. Jó van, egy blokk. Bazd meg. Mi van? Estem 16 földdel. De visszajöttem és felvetted a földemet, remélem. Nem vettem föl. Na mindegy, visszajöttem. Meg nálam volt a láva is. Azt felvettem. A lávát felvetted? Az benne van most a chestbe. Mert Jó mivel van. fölvettem. Jó van, na. Te. És hogy estél le? Úgy, hogy kiütötted alattam a földet. Én biztos nem tettem ki Hát én sem magam alatt. Nem már vágom magam alatt a fát, hanem a földet se. De nem is ki... látod megint? Menj innen! De nem mondod, inkább kiütöd alattam a földet. Nem is ki a füves blokkot. Azt nem ütöm ki mindig. Írd be azt, hogy per is, Igen. és ott van, hogy... Bazd meg! Bazzeg! Várjál, visszatemetem! Na írd be azt, hogy per is, ott van az a fa sapling, és a dzsungelfá menj rá, és a dzsungelfa saplingre menj rá újra. És akkor szép lesz a fű. Érted? Látod, már szebb? Ilyen zöldebb. Ha, ez nagyon lényeges volt. Ez nem terjed. Jól látom? De mindjárt terjedni fog. De mikor? Hát majd. Ja. Lágoltam. Én is most. Hogy itt lesz a kőgenerátor, hogy eltűnjön ez a bedrock. Ezt nem értem. Sok mindent te nem értesz. Kösz szépen. Már kiütöm azt a kettő szarlombot, ha elérném. Lag. És miért lagol ez ennyire? Nem tudom. Hát én se. Ezért kérdezem. Jó, meg vagyok. Én még nem. Tovább törjedt a fű. Aha. Na. Szed mindent? Vagy Miért?
Várjál még, mert fel akarok menni. De ne akarjál fölmenni. Á, bazd meg! Mit csináltál? Lelöktél! Én Miért biztos löksz nem le? Rá! Béla, De, lelöktél. hogy löktelek volna le Úgy, hogy akkor? itt megyek fel, azt lelöktél. Hülye Építettem vagy. magam fel a lombhoz, hogy leüssem. Hát te hülye vagy. Én vagyok a hülye, te Igen. löktél le. Én nem löktelek le. Hát akkor ki lökött le? Hát te vagy Béla. Slenderman? Az. Az. Na. Vigyázz. Menj már Ne innen. vigyázzál. Látjátok, ideges. Jó. Na és azzal a jéggel mi lesz? Mivel? Várj, van egy ötletem. Ide leteszem a lávát, ide. Kiütöm ezt a földet, leteszem, és kiütöm azt a jeget, és valahogy leszedem a vízet, jó? Ne. Bazd meg. Hát jó van. Jó. Nincs több vízünk. De van. Hogy? Egy. De hát abból nem lesz örök víz. Hát majd megoldjuk. Ja, biztos valamelyik challenge-el kapunk még. Remélem. Meg lehet, hogy kapunk veszünk, ja. Veszünk. Kapunk. Csináltam a kőgenerátort? Nem. Mi? Még ott van a fű. Látod? Még itt Ó. el kell terjednie. Még az egészen? Nem az egészen, hanem hogy van itt... Csinálok egy crafting table-t. Jó, van mindenki. A crafting table-t a izére teszem, a bedrockra. Hogy eltűnjön, mert csúnya. Kész. Ez mi? Mit csinálsz? Mi bajod van? Nem tudom. Mit csinálsz? Árestem! Persze. Azt írom be, hogy síhő. Nem az, hogy ishő. Ishő. Helyett síhő. Mi ez? Per is há. Köszönöm. Na, oda megyek? Oda megyek? És? Nem megyek oda. De oda megyek. Itt vagyok. Ó, egy furcsa. Ja, hogy itt lesz. De ez itt csúnya. Ott a víz, itt megy le. De miért nem hagyod, hogy lefolyjon a semmibe? Ez így csúnya nagyon. Ó, te. Oda rakd a vizet. Hova? Oda. Ide. Aha. Ide. Oda, arra. Ez így nem lesz jó. Vagy jó lesz? De jó lesz. Ha! Yeah! Na, ki a menő? Hát én vagyok Hát- a menő. Hát de ezt úgy meg lehetett volna, hogy nem teszed ide ezt az otthon a nagyon csúnya földet. Milyen nagyon csúnya földet. Hát hogy néz ki? Mint egy földkupac, mert az is. Majd megcsináljuk kőből. Hát az még csúnyább lesz. De miért állsz egy helybe? Mert laggolok. De miért? Hát honnan a cookingból tudjam? Be van kapcsolva a HMA-csi. Mi? A hamcsi. Nincs. Hát akkor azért nem laggolsz. Azért nem laggolok. Azt a... Mit csinálsz te? Lejövök. Itt maradt a izé, ahogy hívják, a láva, és ráöntöttük a vizet, és itt egy csomó cobblestone. Tényleg? Nagyon sokáig lent van, ja. Várj, lefolyok. Megnézem, meddig van, jó? Azt és ilyen kettes oszlopos. Ajjá. És még mindig megy. Á, nem bírok megállni, le fogok zuhanni. Ne, nem akarok lezuhanni. Légy színe, akkor meg fogok fulladni. Ja, fel is lehet úszni a vízen. De hülye vagyok. A nyádat. Mindjárt meghalok. Ah! Ne hajj meg. Megnézem, meddig megy le. Á! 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 De ne azt nézegessed, hanem... Jó van, mit nétegessek? Hát most... Szedjék követ. Na mindjárt. Én szedek. Jó van. Megy judo, amit kéne nézni. Mi? Judo megy. Jó, hát azt ne nézd.
Megyek vissza. Nagyon sok kő van itt. Ezt majd le kell bontani, mert nagyon csúnya. Jó, Jó van, mit csináljak? lebontom. Mivel? Kezdővel. Mivel? Kit kezdő? Nem kezdőzöl. Akkor, Nem csalsz. hát ez nem csalás. De csalás. Akkor az 3 követ meg egy botot. Jó, egy botot kivettem, vagyis 2. Ott a csákány. De ez nem lesz elég. Dehogy nem. Ó, menj arrébb, Léci. Veszek. Add ide a botot. Hát mindjárt. Léci, adja már 3 követ. Minek? Mert kell egy csákány, tudod mennyi kő van ott lent? Nagyon sok. Hát ha nem egyszerre szedjük le, akkor majd többire. De hogy vagy te ilyen béna? Na, megvan. Ah, felveszed! Na. Kérdeztetek valamit? Nem. Akkor jó. Kérdezz. Nem kérdezek. De mondd el, mi van? De nem akarom. De akarjad. Na mi van? Nézd, itt elfedhetem a vizet, hogy ne folyjon le. Ugyanúgy le fog folyni, csak nem teljesen. Köszi. Ilyen kettem. Én. De akkor hogy jössz föl te? Iszhával. Ne aggódj, értem. Hozom a követ. Nehogy leengedd a vizet. Akkor leesek. Mi van? Ma én itt addig szedek követ, Én is itt szedem lent. ami nagyon érdekes. Te építkezzél meg, most szedem a követ. Előző izébe, amit nem sikerült videózba. Én építettem a házat, most építs te. Jó van, de még Ha akarod. én akarom. No. Csak még nem most. Jövök, várjál.